A Topolyai Színház megszűnése után Dimitrijevics Mara családjával együtt még Topolyán maradt évekig, majd a 80-as években az Egyesült Államokba emigrált. 1992-ben New Jersey-ben hunyt el. A kiállítás megnyitója után kaptunk lányától, Milától egy igen tekintélyes csomagot, néhány személyes tárgyat és a színházhoz kötődő emlékeket, tárgyi emlékeket is. Ezek közül talán a legizgalmasabbak a színház egykori plakátjai, köztük a sokat emlegetett Hamlet előadás, mely a színháznak az egyik legizgalmasabb, legkísérletezőbb produkciója volt. És valószínűleg akkor, hogyha a színház fennmaradhat, akkor ez a formai világ, ez a színház esztétika meghatározta volna a színháznak a további műsorpolitikáját, illetve arculatát. Persze ezt utólag nagyon nehéz megítélni, és már soha nem fogjuk megtudni. De azok az eredeti plakátok, amelyek a New Jerseyből érkezett csomaggal érkeztek, részeivé lesznek a kiállításnak, és nyilván a tárgy szempontjából felbecsülhetetlenül értékesek. Érkezett még néhány kiadvány, kisebb kiadvány, amelyek a színház 5. és 10. évfordulójára érkeztek. Ezek is Marának a személyes tárgyai voltak, ez ad nekik különös értéket. Egy legyező, továbbá kesztyű, Mara kesztyűi, egy pár kesztyűt már kiállítottunk, de most újabb pár érkezett, és egy nyakék, amely szintén Mara személyes tárgya volt. Újságkivágások is érkeztek, ezeknek egy részét ismertük. Egy kivágott tudósítást kaptunk arról, hogy a már említett Hamlet előadást a jugoszláviai brit nagykövetségnek a küldöttsége is figyelemmel kísérte. Itt voltak a bemutatón. A tárgyak sorában különösen érdekesek azok a tárgyak, amelyek már a színház megszűnése utáni időszakról tudósítanak, arról, hogy hogyan maradt Mara a városban, hogyan vállalt szerepet a helyi művelődésben, erről tanúskodnak különböző kitűzők, emlékplakettek, más vajdasági városokból is, Topolyáról egyaránt. Talán az egyik legszebb és legfontosabb tárgy az érkezett tárgyak közül Milának a levele, kézzel írott levele, amelyben arról beszél, hogy milyen fontos volt anyjának a Topolyai Színház. Felidézi azt az anekdotát, melyet már ismertünk, és Mara többször hangsúlyozta, hogy neki 2 gyermeke van. Az első a lánya, a második pedig a színház. Mila pedig levelében azt írja, hogy nagyon sokszor úgy érezte, hogy a színház az első, és ő csak a második. De úgy érezte, hogy ez így van rendjén. A második világháborút követő vajdasági társadalmi és politikai átrendeződés azt is eredményezte, hogy a magyar kisebbség saját hivatásos színházakat alapíthatott. Ezeknek nagy része igen rövid életű volt, a Topolyai Járási Magyar Népszínház 10 évet élt. Ez a 10 év alatt valójában felbecsülhetetlen tevékenységet folytatott. Azt az űrt, amelyet maga után hagyott, nagyon nehéz felbecsülni. A színház egykori alkalmazottai, egykori színészei egyetértenek abban, hogy munkájuk nem csak a szórakoztatás volt, hanem ennél valami sokkal fontosabb. Az identitásnak a megőrzése, illetve a nyelvnek a megőrzése, a magyar nyelvnek a megőrzése és a közvetítése nem csak Topolyán, hanem Vajdaság sok településén, ahova eljutott a színház. Ma már nincsen olyan vajdasági színház, amely akkora számokkal büszkélkedhet, akkora nézőszámokkal és előadásszámokkal büszkélkedhet, mint amivel a Topolyai Színház büszkélkedhetett. Elképesztően sok emberhez tudták elvinni a színházat és a színháznak az örömét, és munkájuk sokkal fontosabb volt a puszta szórakoztatásnál. Izgalmas azt látni, hogy a színháznak az emlékezete, a színháznak a vállalása, az hogyan él tovább
ma is működő hivatásos és amatőr társulatokban. A kiállítás, melyet létrehoztunk, nem csak emléket kíván állítani a Topolyai Járási Magyar Népszínház 10 évének. Azt várja el, azt kéri látogatójától, hogy bátran folytassa, legyen részese az élménynek, kalandozzon annak a színháznak a világában, vegye fel a fonalat ott, ahol ez a színház 60 évvel ezelőtt elengedte.